Sziasztok! Szerintem a mosogatógép az emberiség legnagyobb találmányai között van, a kerék és a Google Maps mellett. De nem tudom, azt tudjátok-e, hogy mindenféle belevalók közül van egy úgynevezett só, amit aranyárban árulnak, mindenféle márkanéven. Na most ez nem más, mint kutyaközönséges konyhasó, úgyhogy ezentúl ne drágán vegyetek, hanem sima konyhasót tegyetek bele. Az ember élete jelentős részében fogyaszt. Áruházba jár vásárolni. Szervizbe viszi a kocsiját. Jó lenne tehát, ha valami segítséget kapna ezen a területen. Mit vegyen, mit ne vegyen, mennyire érdemes megvenni, milyenek a termékek, szolgáltatások. A nevem Tevan Imre. Újságíró vagyok, dolgoztam a Magyar Hírlapnál, a HVG-nél és az Indexnél. Szeretek étteremben enni. De persze édesanyám főztje a legjobb. Szeretek jókat tenni a barátaimmal, főleg azokkal, akik tudnak főzni is. Szeretem a bort is, egy barátom pincéjében van egy kis készletem, amit még a válság előtt halmoztam föl. A hobbim a vasút. Kutyaiskola! Meg a közlekedés általában. Szeretek utazni, külföldre is, főleg vonaton. Itt lakom Pesten, a Gosdú udvar közelében. Itt egymást érik az éttermek, kocsmák. Itt szoktam ebédelni, mert hétköznap megfizethető a menü. Itt pedig két olasz srác eredeti olasz tésztát árul. Van itt minden, még masszázsszalon is. Hú! Állítólag ez olyan masszázs. Kész. Hú, ez tényleg jól esett. A Gosdúban minden a fogyasztásról szól. A tesztáruház sajnos már bezárt. Pedig érdekes kezdeményezés volt. Tesztek kitöltéséért cserében ingyen lehetett elvinni a termékeket. A bónuszbrigád viszont éles virágzik. A Gosdúban is van üzletük, ahol be lehet fizetni a bónuszokat. Sziasztok! Szia! Nem baj, ha videózok, ugye? A pályázathoz kéne. Te is pályázol? Hát szeretnék. Jó jártam, mert ők ezt nem veszik figyelembe, csak azt, hogy mikor fog enni. Ha tehát úgy gondolod, hogy jól tudnám tesztelni a brigádos bónuszokat helyetted, vagy veled, akkor kérlek, oszd meg és lájkold ezt a videót. Köszönöm szépen!